Közel 2 héttel ezelőtt egy gyülekezeti kirándulásra mentünk el többen, beültünk itt egy ilyen kis buszba, aztán kimentünk Szentlélekre, ugyanis egy gyülekezeten belül csinálunk ilyen Szentlélek hétvégét. Bennem a Jóisten egy nagyon különleges gondolatot indított el ezzel kapcsolatosan, hogy mintha valahol azt éreztem, hogy ma, mintha így néznének ki talán az egyházaik, egyházaink, egyházunk, gyülekezetünk. Nem akarok másokról beszélni, csak az ember a sajátjáról. Valamelyik próféta mondja azt, hogy hát az Úr kerítései ki vannak dőlve és ki vannak döntve. Hát itt is így nézett ki az a kapu, amin keresztül beléptünk oda. Aztán a másik dolog volt, amikor elolvastuk a történetet, akkor az ember úgy elgondolkozott rajta, hogy hát azért itt több száz évvel ezelőtt ezek a pálosok, akik itt voltak, ezek azért nagyon komolyan vehették a hitüket, hogyha itt egy ilyen területen összeszedték a köveket, hiszen egy óriási munka volt. Fogták, vették, kivették a követ, ahol megtalálták, összehordták őket, és elkezdtek belőle építeni egy templomot. Nyáron se lehetett túl meleg természetesen, de télen hát azért eléggé össze kellett húzódniuk ebben a templomban, de mégis felépítették. Aztán néztük ezt az épületet, akkor hát láttuk azokat a köveket, amik onnan ki voltak peregve, a teteje be van szakadva, ágak nőnek ki belőle. De természetesen az első dolog, amivel szembe találkoztunk, miután a történetet elolvastuk, és láttuk azt, hogy itt valamikor micsoda élet volt, főleg azoknak a szívében az Isten felé, akik ezt a templomot megépítették. És úgy bennem úgy megjelent, hogy hát valami hasonlóról beszél a Szentírás, amikor azt mondja, hogy épüljetek fel élő kövekként lelki házzá, hogy hát valahol nekünk is így kéne összeilleszkednünk és együtt valahol az Istent megmutatni ebben a világban. Aztán a táblán, amit oda léptünk, akkor azt a feliratot olvastuk, hogy hát ez a műemlék, ami itt van, ehhez most ne menjünk oda, mert még a rekonstrukciót, meg a felújítást el nem végzik, addig tulajdonképpen életveszélyes. És hát vajon nem ilyen ma az egyháznak a bemutatása a világ előtt, hogy hát kérem szépen, az egyház az egy ilyen, hát egy ilyen múltból itt maradt valami, keres más, hát látod, minden le van pusztulva, ez életveszélyes, nem kell ezzel foglalkozni. Aztán mégis közelebb mentünk ehhez az épülethez, és azt mondtuk, hogy de mi azért szeretnénk ezt látni. Természetesen ott volt, hogy ki a saját felelősségére, ugye, mehet közelebb, akkor láttuk azt, hogy ott igen, folyik egy rekonstrukció, de hogyan? Mai technikával, állványokkal, mindennel szépen vissza akarják rakni. Megint egy újabb kép indult el bennem, mintha az egyházat is valahogy így akarnánk a mai technika segítségével rekonstruálni. Mintha világi módon akarnánk felépíteni az Istennek a házat. Na ez nem megy. Ez nem megy. Ma is kellenek olyan szívű emberek, akik ezt valamikor építették. Akkor ezt újra fel lehet építeni. A leomlott falaknak a sokaságát, hogy az alap az mennyire fontos. Az alapok azok ma is állnak. Az alapok azok jók. És az emberi a Bibliára visszagondol, akkor hogy azt olvassuk, hogy Jézus Krisztus az alap, a szegletkő. És valóban láttunk is ott egy hatalmas nagy szegletkövet a templomnál. És aztán azt mondja, és építetek fel a próféták és apostoloknak ugye a kövén. Tehát mondhatnánk, hogy maga a Szentírás, azt, amit ott találunk, amit az Isten számunkra kinyilatkoztatott, ezen kell felépülni az Istennek, az egyházának és a templomának. Tehát nem saját emberi ötleteket kell nekünk adnunk, hanem nekünk tulajdonképpen hűségesnek, engedelmesnek kell lennünk, és ha azt tesszük, akkor egyrészt megtaláljuk a helyünket, mert akkor kerülök a helyemre, és akkor tud bennem kibontakozni az, aki vagyok. Tehát nem kell nekünk, mindig attól félünk, hogy valaki az én helyemet elfoglalja. Nem lehet elfoglalni, a téglák helyét se lehet elfoglalni, minden téglára szükség van. Azt hiszem, most milyen sorrendbe rakjuk, az alapnál nem mindegy. Ott Jézus Krisztus, az apostolok és a proféták. De utána pedig a Jóisten a maga lelkén keresztül tudja, hogy kinek hova kell ebbe beilleszkednie. Máshova nem is mehet. A templom az életről szól, valamikor felépítették. Vajon mi felépítjük-e a saját templomunkat? Oda kerülünk-e? És mégis egy-egy kő, ha helyére kerül, akkor micsoda gyönyörű építmény lesz belőle. Hogy vajon az életünknek az a kicsi darabja, ami van, a
az oda kerül a helyére? Felépülünk-e? Az életünk végére igaz lesz az, hogy beépültünk valahova?